Hoztam 3 különböző lámpát, hogy megnézzem, melyik hogy világít, és eldöntsem, hogy hogyan fogom a boltívet megvilágítani, és milyen lesz a lépcsővilágító. Ennek elég jó fénye van, de figyelni kell arra, hogy ne világítson az ember szemébe. Tehát ha túl magasra teszem, előfordulhat, hogy aki ott lent van, annak kisüti a szemét. Ennek is elég erős fénye van. Így néz ki, egy ferde furat van benne. Megnézzük, mit mutat. Jó, ennek szólt fénye van. Ilyenkor azt is megnézem, hogy hogyan veti a fényt, körülbelül milyen távolságra kell tennem a következő lámpát ahhoz, hogy minden jó legyen. Ide olyan lámpát szeretnék, ami lefelé és fölfelé is világít, és most azt nézem, hogy mennyire világítja be a boltívet, hol vet még a kezem árnyékot. Na, kezdődik majd a boltív. Na? Amiben megy a pincébe. Igen. Holnapnál itt kezdődik a bontás. És akkor látod, itt benn vannak a kis lábvilágítók. Ja, és ennek is van világítója? Aha. Hát ide kihoztunk egy kábelt, ha kell, kell, ha nem kell, nem kell. Ott azt mondták, hogy ilyen boros pohárnak, ilyesminek jó lehet. Innen indul a fölfelé menő lépcső. Aha. Ez a fölfelé menő lépcső bal oldala. Akkor itt megjön le. Ez meg lesz, innen lesz egy lépcső lefelé. Natur téglából lesz fölrakva, tehát ez itt a föld alatti része, az alapja. Az meg zsalukő lesz, ami le lesz vakolva, az megy körbe. Itt lesz majd valahol a kemence, a sparher, ide még szerintem vizet is kéne hozni. Igen. És ott lesz a hinta a cseresznyefán. Jó sok virág van ezen a fán, szerintem sok gyümölcs lesz, ott van már a zöld cseresznye. Az a kérdés, hogy ez 120 magas. Igen. Közöttem lesz a lux, hogyha itt mindent kiszámolok, akkor is már csak egy keskeny rész marad, tehát maximum 90 cm. De még följön az ágybetét miatt, belül ott már nagyon szűkös lesz, tehát nem tudjuk kijebb venni, vagy csak beljebb venni. Ez megint 120 van, de akkor itt csak 30 cent marad, az nem jó. De az ott lehet beljebb. Ha levisszük 100-ra, akkor már jók vagyunk, de 90 a akkor itt nem. Itt vagy itt. A falilámpának van egy kör, az a 2 az ablak mellett. Általános világítás, ami körbefut a mennyezetem,
az egy másik kör, asztal fölött a harmadik, és a konyha a negyedik. De a konyha általános, tehát hogy ez, meg ez benne van az egész általánosban, vagy ez külön van? Szerintem... Hát, ezt most meg nem mondom, de ez a 4 áramkör lett ide felrajzolva, és ott majd úgy kötözgetjük, ahogy akarjuk, hogy Ja, hogy ez még... Nincs összekötve. Jó. Itt van a sín. Itt ez föl fog zárni. Ide. Inkább itt jelölöm. Így. És ugye azt beszéltük, hogy a sín az itt lesz mondjuk egy valahol, Igen. a másik meg fölülről itt. Igen. És ennek kell megadnunk a pontos helyét. A vízmérték fogja az egyiket imitálni, a sínt meg ha ideadod, az a másikat. Igen, körülbelül itt lenne, igen, csúszika bele. Várjál, most mondjuk ennyi van, hogy 10 centivel feljebb, meg az 20 centivel hosszabb. És akkor ez meg... Jó van, jó is meg. Így. Jó lesz.